menjünk bele a dolgokba. Azt mondja, hogy hogy is. Itt így szoktunk lenni. Igen. Szóval, harc közben. Tehát, ahol abban maradt a Final Fantasy. Túl vagyunk ugye azon a szekvencián, amikor ezzel az ultimával összeakasztottuk a virtuális bajszunkat, és ugye sajnos Seed oda lett, most már mi vagyunk Seed, eltelt 5 év meg minden, annyit tudunk, hogy az ő ejkonja is része most már a testünknek, úgyhogy villámokat fogunk szórni, mint a vesztés. Igen, és reménykedünk a legjobbakban. Remélem, hogy baszó lesz. Most ezt a képességsorozatot fogjuk kipróbálni. Nagyjából ennyire tudtam felkészülni. Nézzük meg. Oké. Szokásos kardozási rendszer az működik, a lángoló kurva anyja az mindig atom, de... Igen, most már tudunk váltani Blind Justice-ra és Piledriver. Oké. És... Wow! Ez mi? Ez mi? Várjatok, neki nincsen... Igen. És hogy így ezen belül, hogy ez így le van lassítva. Oké. Kegyetlen. Kegyetlen. És közben full slow-mo van. Zsír. How many are there? Titan sends his regards. Ez az? Te jó ég! Te jó ég! Enough of this! Let him play with the kitten! They brought a pet. Ez valami... Valószínűleg Shady, megpróbálom majd. You'll pay for what you've done, Sid. Those things are fast. We'll have to be faster. Republican War Panther. Ez nagyon fontos egyébként, hogy Republican. Tehát ez nem egy demokrata. Harry! Új, de aztán már viszont kegyetlenül lehet kombózni. Szegénykémre ezt mocskos mód kapja. Gyors, nagyon gyors. Beáldozzuk! Lehúzzuk! Mindjárt törik! Törik vége! Na jó, így, hogy 3 szednyi icon powerünk van, így azért így... Köszi, Dörgés egy lyukus leves, Zébaj, Kismikú, nagyon szépen köszi 75 hónapot, Fehérholló, Mr. Campy, Zohax, köszi nektek is, srácok, atyaságos, úristen.
Azt közben elfelejtettem ugye így megismételni, hogy ugye a titkosgyilkos hideoutot pedig lerombolt a Titan, és most ugye az ő játszóterén vagyunk. Ez nem is csalás. Hell with this. Ennyi, meglátták a private guardok, mondták, hogy fuck this! Azt cső. They'll tell Hugo. Let them. Most nem azért mondom, de egy jó jackit azért csinálnék ebből a republikánus cicából. Őket jöttünk megmenteni. Gondolod, Etrán? Nem tudom. Lekapta az iszát. Murderer. All of our friends are dead because of you. Do you hear me? They used us as bait. Bait to lure you out of your stinking hole, all because you couldn't just let things be. What are you even doing here? We never asked to be saved. Did you think we'd thank you? They'll never forgive us. We're all marked now. Na jó, ez gond. For 5 years we fought to secure a better life for our kind. To see that we are treated as equals. Do you not want that? What we want is to be left alone. Nem akarják, hogy Every time you show megmentsék your őket. faces, it is we who suffer. It's all right. I'm sorry. Tehát ők nem akarták, hogy megmentsék őket, sőt, csalinak használták őket itt, Just leave us be. hogy előcsalják az új szídet. And this is where we'll stay. Nem tudom, Takizali, ez veszélyes dolog. Ők meg akartak volna inkább halni. Sid Nem told tudom. us this wouldn't be easy. They'll come round. If you say so. Időbe telik. We should go. De ez nehéz ügy nagyon. Köszi VM a 81 hónapot neked is. Nagyon szépen köszönjük, haver, ilyen régóta itt vagy. Antal Géza, köszi a csírt. Igen, mert hogy azt mondták, hogy így még többen haltak meg. Hogy ugye megy a harc. Na, és akkor azt jelenti, hogy ugye itt a felső részen, tehát látjátok, ugye innentől kezdődik, látjátok, ezt a felső területet itt, ahol Rozária volt, meg a másik birodalom, aminek itt van a határa, tehát látjátok a láncokat? Ez itt ugye a Rozária rész, ez itt a rész, és most vagyunk itt a részben, ennél a birodalomnál. És itt volt a hideout, és a hideaway, amit elpusztított Titan. És annak ott a romjaihoz megyünk most? That night 5 years ago, we destroyed what for many was a symbol of hope. For a reason they'll never know. We cannot blame them for thinking us the cause of their misery. Though it's to give them a better tomorrow, they see only that we've made their lives harder today. Yet the boil must be lanced if it is to heal. I can't help but wonder if we've made the right choice. Ez a megmentősdi, amit most Clive-ék képviselnek, és amiben Sid hitt, ez kicsit tudjátok, mire hasonlít? Mint mikor tudjátok, a Közel-Keleten probléma van, és oda jön Amerika segíteni. És örülnek nekik, meg tök jó, meg minden, amíg ott vannak. I miss him. És mikor elmennek, akkor Ludas Matyi 3-szor. Tudom, hogy rossz a példa, de próbálom szemléltetni. And that's why I bear his name. It's why we've all chosen to bear his legacy. And I'm not going to let anything stand in our way. Rides over, lovebirds, home sweet home.
Szóval tehát a romokon építik újra. Milyen menőn néz ki. A romok romján. Itt van az új hideaway. Itt rejtőznek el. Köszi Délutáni. Köszi Kepi neked is. 3 lábú ember. Köszi a 2 hónapot. Milyen jól néz ki. Tényleg, nagyon tetszik. Viszont elég csicska ez a kard, amit így közben szereztünk, mint új kard. Mármint úgy értem, hogy nem annyira csicska, mert ez is fekete, meg minden, csak olyan kis vékonyka. New items és new crafting recipe. Akkor most viszont lesz is új. Welcome back! Aha, van shop, meg blacksmith, meg van Clive's Chambers, meg Na nézzük a többi részét. Igen, tehát valószínűleg itt nem fogják őket keresni. A szétrombolt hideaway romjai között. De amúgy állati. Micsoda kilátás van. Ha? Na mindjárt megyünk. Csak meg akarom nézni a kovácsot. Clive. What do you want? Bodzsó? Levin Bolt. Hajrá! Oké, ez az új fegyver. Levin Bolt. From heaven on high, far did his bolt far for to deliver justice. Oké. No scratches, right? Oké. And Ez se sokkal vastagabb, de ilyen iszonyat durván néz ki, mint egy ilyen... Nem is tudom. De menő. Ilyen nagyon durva a markolat. Ez az új kirdikardi kard. De durva cucc. Tetszik. Ez itt az én fobám, aminek 2 kijárata is van. Állatiasan néz ki ez a kard. Goblin coin. Na, takarodj. Animés fogpiszkáló? Miért ne? Köszi Hálorcsi. A 16 hónapot neked is. Most beszélünk Ottóval. Ha emlékeztek még Ottóra. There you are, Clive. Ne, Word of your adventures arrived this morning. Victor sent his thanks. I doubt Kupka will miss the fools he sent to catch me. Not a single one of the bearers we saved showed any interest in coming with us. No one seems keen to join hands with an outlaw. Any news while we were away? None worth mentioning. Gav's still off. A legjobb hasonlat egyébként Clive-ék vagy Sid-ék működésére tényleg a múltkori streamből a Robin Hood If anyone needs me, I'll be in the dolog. back room. Tehát, hogy tudjátok, mondjuk, mit tudom én, elmegy Robin Hood egy faluba, ott pofán vágja a nemeseket, szétosztja a pénzt a szegények között, majd lelép. There must be better Először a places szegények to lesznek hide elővéve és agyonverve, hogy mi a fasz. nose in a book. Yet this is where she's chosen to be. And I'm sure she has her reasons. I'd trust I'm not intruding. Back from your mission? I'm beginning to think your habit of surviving cannot be attributed to luck alone. One might say the same of you, Vivian Ninetails. Ninetails? Only 4 attempts have been made on my life, and none was especially memorable. So, to what do I owe the honor?
Could it be that you've come for one of my lessons? Is that so hard to believe? Very well then. Shall we start with the state of the realm? To absolutely no one's surprise, she finds herself at the mercy of armies and outlaws. Well, mostly armies. Though that's not for want of trying, is it, Clive? But the real question is, how did we get here? Hány éves a kapitány? Figyelj! Long though Sambrek's dominion over northeastern Storm has endured, recent days have seen the Blight wrest ever more land from her grasp. Egyre nagyobb teret hódít ez a Blight. Ez a rohadás. Hoping to claim less blackened pastures. But Odin would sooner pawn his sword than Waloed relinquish Ash. And the Empire pays dearly for every blade of grass bent beneath Sambrequois boots. Ott folyik az a harc, tudjátok, Odin meg a sárkány között, most nem teszem a neve. An altogether easier target, possessed of no less ether. It was 5 years ago, while you were busying yourself with the destruction of Drake's head, that the Empire made its move, Igen, Bahamut. subjugating its theretofore neutral neighbor. Aki Dion. A nation which could legitimately claim to be the center of the world. Certainly, there is no better place to stage an army. From there, the Holy Empire's reach spans the Twins. The non-aggression treaty was the only thing keeping them in check. But if they truly broke the pact without provocation, it is only a matter of time before others reply in kind. Bizony. The Holy Empire, the Dalmekian Republic, Itt vagyunk most. the Kingdom of Waloed. Mi meg ott vagyunk középen, az a szarfolt. A kék zászló alján. Who will be left standing, I wonder, when the last drop of blood is spilled? És ugye háborúznak a megmaradt területekért, mert egyre nagyobb teret hódít magának a Blight. You were born in Twinside. Do you not fear for your home? Oh, dark clouds are wont to gather over the Dominion. Yet in spite of it all, she has ever endured. And when the storm has passed, I am confident she will remain. Now, as to the matter of payment for today's lesson, complete a simple errand for me and we shall consider ourselves even. Even. Even, Right. Steven. Return this volume to old tomes in the shelves. Tell him it was adequate. I suppose it wouldn't hurt to visit our resident historian. Fasza, vidd vissza a könyvet. Köcsög. Victorius, köszi szépen neked is a 67 hónapot. Santin, nagyon köszi az 5-öt. Itt van a historian. És még így is figyeltek a könyvekre. Azt menekítették ki először, amikor jött Titan, nem a gyerekeket. A könyveket, vigyétek a könyveket! Jeez. Logikusan. Now that is a name I have not heard for a long time. So long, in fact, I had half forgotten. Ő Harpokratész. Welcome home, Innen sugározza az agyhullámokat bele az emberek fejébe. as always. I believe this belongs to you. Vivian asked me to return it. Ready? Our resident scholar devours books faster than young Tet does lemon tarts. Would that I could do the same. But alas, I no longer possess the necessary constitution for such. Tárgyújtó? Either Nem. in words or Harp. thoughts. That Okratész. said, I have continued my search for mention of the creature you encountered at Drake's Head. But without access to the great libraries of Oriflamme or the Dominion, I regret that I have been able to find little and less. I am sorry. Szóval nem tudja Harpokratész beazonosítani amúgy Ultimát, mert ugye nem fér hozzá azokhoz a könyvekhez, amikben benne lenne. Can't furnish you with more books. I fear it is not more books that I require, but the right ones. Mayhap we look in the wrong places. There are still libraries to the north. És akkor ez valami mellékküldetés lesz? Hogy megszerezzük neki
azokat a könyveket, amikre szükség van ahhoz, hogy be tudja azonosítani, hogy ki is Ultima? Vagy kik Ultimák? Kik Ultima? Hát ő ilyen többes számban beszél magáról Ultima, ha jól emlékszem. Always got a pocket for him. Nicks him off the Moogle. Hush now. We all know there's no such thing as Moogles. Tudjátok, mint örmek. The twins seem well. Aye. Yet they laugh far too little for one so young. The loss of their parents weighs heavy on them, however well they hide it. Titan took much from us that night, from some more than others, and the wounds that remain, they are not quick to heal. Which is why we must give them all the time they need. That we must. Just as I must give you the time you need to recuperate. Good day, Clive. Good day, Harpokratész. Gregstone, nagyon szépen köszönjük Gav will be back soon. a 72 hónap feliratkozást. Gratulálunk a 6 éves badge-hez, ami nem más, mint Dolph motherfucking Lundgren. Ami nagyon fontos. Nagyon szépen köszi mindent, Gregstone. Köszi, hogy elég ott támogatsz minket. Return to your chambers. Not back a blink and you're already off solving everyone's problems. It looks good, Clive. Goes well with the scowl. I'd had that brand for so long. Ja, vagy mint a Borg. I'd forgotten what life was Olyan Ultima. it. What it was like to be myself. Anyám. Most eszembe jutott a Picard. The scalpel did most of the work. Ah, before I forget, a rider was here with a letter from Gav. After left it on your desk. Gavtől jött egy levél. All right. I'll have a look. And then you get some rest. What could Gav have thought worthy of a letter? Bizony. Szóval Gav küldött egy levelet, Tarja oda tette az asztalra. Republic's Play. Oké. Tehát háború készül. Vagy újabb front. What does Gav have to say? The Republican army is on the march, leaving Randalar in Hugo Kupka's charge. With him and his men occupied with the defense of the capital, they're less likely to trouble us. Good news. Mondjuk erre is lehet következtetni, de mondjuk ezt a következtetést én nem tudtam volna levonni. This is our chance, the one we've been waiting for. A csata el fogja vonni a figyelmet rólunk. Rakoncai Viktor, köszi 70 hónapot. But look how far we've come. All that we have here, our friends, the hideaway, are they not cause for joy? 5 years. 5 long years. If I could only command this power I've been granted, we might have achieved so much more. But each time I reach for it, it's like something is holding me back. Summoning an icon exacts a price not easily paid. Your body knows this only too well. It's merely trying to save you from yourself. And every burden I cannot bear falls to you. Milyen régen láttuk már Jill-t sívaként, nem? Everything I thought I knew, but one thing has become abundantly clear. The crystals take more than they give. In exchange for momentary comfort, we must endure a lifetime of pain. Még nem láttam olyat, Darab Huszár, de megnézem. Loss upon loss. Még nem mutatott olyat. And now they rob De us of megcsináljuk our very mindet. homes, leaving naught but dust and ash. But you're trying to change that. We are trying to change that. Köszi. And to me, that's no burden. I know, but Try not to forget. We're only here because Joshua gave us a second chance. It would be a pity to waste such a precious gift. Igen, mert ugye az utolsó pillanatban látta,
Clive, hogy Joshua mentette meg őket, és ugye ott is maradt nála a Phoenixnek egy tolla. It wasn't an illusion. I heard him call out to Ultima. If Joshua is still alive, he'll be looking for that thing. Akkor Do you think he will ever come back? akkor nem tudják, mit csinált vele. Ugye? Azt csak mi tudjuk. Vagy sejtjük. We must be ready when he does. Na, legalább itt megkínálnak. To a world without mother crystals. To Sid. Oké. Most megnézzük a mellékületés részeket, ahogy tudjuk. Meanwhile, ez Joshua. Meg a lány, aki vele volt eddig is. Akkor ő még most így mozgolódik, meg kutat. Keres kutat. And so the North is lost. I knew that the blight spread ever more swiftly, Your Grace. Na, látjátok, így néz ki, amikor a blight elterjed egy területen. This is far worse than any could have imagined. It is only a matter of Unknown. time before the twins are no more. Artist. Hú, majdnem. Köszi. Ott van benne. The world marches ever closer to its end, and here we chase shadows. Tell me, brother. Látjátok, a blight lemar mindent, nem marad semmi. Master Clive, a moment, if you... my apologies, I didn't mean to... intrude. Not at all. We were just discussing strategy. Speak freely, Otto. It's Martha, from the inn. She's gone missing. Anyway, I'll be in the mess when you've finished. Very well. Szóval Martha eltűnt. Kellenek a könyvek. The Gathering Storm. What would make Martha leave the rest? Oké. Ottóval kell beszéljünk, tehát a Mártás dologról kell dumálni. Ottóval. Jó. Igen, most még nincsenek side activity-k, meg semmi, hanem itt most még meg kell csináljuk ezeket a dolgokat, de lényeg az, hogy eltűnt Márta. Elvileg a Mother Crystalok okozzák, igen, a Blightot. Legalábbis ugye úgy fogalmaz a Jill, hogy a Mother Crystalok többet rontanak, mint adnak. Viszont azt nem tudjuk, hogy ugye ez az egész ultima dolog, és az az igazi forrása a fertőzésnek, az ugye ott maradt a Mother Crystal helyén, amit elpusztítottunk. Szóval, hogy az ott volt végig, hogy maga a Mother Crystal okozta. Some lads from the Imperial garrison in Rosaria started a fight over at Martha's Rest. Blood was spilled, bones were broken. The usual. But somewhere in the middle of it all, Martha vanished without a word to anyone. And that ain't like her, Clive. Something's not right. You think this was planned? Of course it bloody was. Ever since Eastpool, the Empire's been tightening its grip round the Duchy's balls. They've strung up everyone who's ever set eyes on a runaway, claiming they're traitors to the Holy Throne, conspiring to restore the House of Rosfield to power. And now it sounds like the bastards have turned their attentions to the pallbearers meek enough to stay put. Naturally. Biztos, hogy nem tudunk még mindent. 100%. Ez amúgy már az Act 2-nek számít. Az Act 1 ott azzal az 5 éves ugrással ért véget, gondolom logikusan. Az ugye elég nagy váltás volt. Couple of curse breakers are already on their way to the inn. They should help speed up the search. But if this is as bad as I think it is, you might end up having to save their asses and all. Don't worry, Otto.
I'll make sure everyone gets home safe. Okay. Szóval, a new quest is available nearby. Find the curse breakers. Az a main mission. De itt van egy mellékküldetés, a Cork and Ball, ami nem tudom mi, de az lent van szerintem. Ja. Bling, bling, bling. Szóval nézzétek csak, ennek akarnak ezt a baszó markot, tehát ez ilyen lila, meg ilyen mindenféle. Csak nem azon van a fókusz most. Nála van egy side. Ő Obulus, a hajós. Damn blighted bilge. Is everything all right? Aside from the holes in my hull, everything's rosy. Lyukas a hajó. The lake water doesn't agree with it then. That's one way of putting it. And unless you got some grand scheme to suck the black from the lake like we do in the atrium, that slurry'll keep eating away at the timber like young Tech. Aha, a fekete gedva a vízbe szétmarja a hajótestet. Suppose a coat of pitch might stave off the rock for a moon or so. Assuming we had any pitch, which we don't. Aha, kellene szerezni cokmókat, amivel le tudnánk kenni a borítást, és azzal meg tudnánk óvni a testét a hajónak. Of course, Obulus. Your skiff is our only means of reaching the mainland. Without it, we'd be lost. Well, I'm glad someone round here sees it that way. To make pitch, you need pitch trees. But in case you haven't noticed, live trees are one of the 1,000 things sorely lacking in the Deadlands. Szóval fák kellenek. I'm not so unkind as to ask you to fell a faraway forest and lug the logs back here to the mere, which is why we'll be needing a suitable alternative. Tehát kell valami alternatíva. It just so happens, I once heard the thorny pitchers of Curltail Falls cover themselves in a sticky wax to trap birds and beetles and whatnot. Might be enough to tide me over. Sounds easier than felling a faraway forest. That's for certain. Oké. Szóval meg kell oldjuk ezt a dolgot. Slay thorny thistles at Curltail Falls. Oké. Ez elég fontosnak tűnik, hiszen akkor az utazást nem tudjuk másképpen megoldani. Ott a főküldetés, itt majd, de ez az egy mellékküldetés itt van nekünk, úgyhogy ezt megnézzük. És akkor van egy alternatíva. De ez elég fontos, hogy a hideawayhez csak így lehet jutni. Az anyámot. Itt leugrok, vége mindennek, mi? Teszt! Ne! Na, erre biztos valami taknyok vigyáznak, de legalább kipróbáljuk az új kardot. Aha, igen, ezek a taknyok megvannak. Meghalsz! Várjatok! Kicsit összébb. Kicsit összébb. Jó lesz. Ez az. What? Kapta.
Igen, a villám durva. Azokat kell majd akkor szétupgrade-eljük, meg abban is biztos van több érdekes egyébként. Six Bright, aha, meg is van. Ez csak meg amúgy, hogy állunk az ability-kkel. Abilities 1157. Ugye ezt akartam benyomni, ezt az Ignition-t. És akkor ez Mastered is, és akkor itt van, látjátok, hogy ez a Pile Driver, ez tök menő. Ez egy ilyen nagy terület, meg van ez a Thunderstorm, ami, aha, így ugye szétbassza, ez is tök menő amúgy, meg van ugye ez a Blind Justice, ami kijelölt az enemiket, és akkor egy csomó gömbvillámot küld az emberekre. De amúgy van még Lightning Rod, nem tetszik? Vagy van Judgment Bolt. Jó, mindegy, nem olyan gáz. Most azt csinálom meg, hogy Gear and Icons és a Wicked Wheel-t akartuk lecserélni az Ignition-re. Mert így, hogy már Mastered, így már lehet, nem mustár, hanem Mastered, így már le lehet cserélni, vegyíteni lehet az iconok képességét legalábbis olyan szinten, ahogy. Üdv Máté Lekner! A 3D Mass, Phobos the Real, Nocket Lee, nagyon szépen köszi nektek is. Az Ignition jó cucc? Ja, főleg, hogy úgy tudtam először betenni, hogy maximum fejlesztem. Úgyhogy szerintem is jó lesz. Nagyon tetszik ez a táj. Well, did you find me some wax? I did! Find is one way of putting it. Nem a 6-ot vettem fel? Miért csak 5-öt adod el? Ugh. Reeks like a chocobo's arse. I don't suppose the Argo will mind as long as he stays above the waves. Argo? So your boat has a name? I didn't know. Yeah. Same as me old man. He was a ferryman himself back before the blight came. The boat's all I have left of him. And thanks to you, he'll Szóval Argónak hívják hajót? another day. Állat. Quest complete. Hey! Hey! Az a negyedik lófasz, az micsoda? Eddig nem volt csak 3. Ez mi ez? Pénz? Ability point? Experience point? Ez mi a tököm? Oké. Na, és akkor most nincs több mellékküldetés. Van egy vendor? Reputation point? Oké. Martha's Rest. Itt már jártunk ugye korábban. És akkor megpróbáljuk megkeresni Mártát. Meg ezeket a curse lófaszokat. What happened here? Come on. We need to find the others. We're best off staying where we are for now, I reckon. Itt voltak a birodalmiak. Itt nagy szókmók volt. Sid? What said you'd be coming? I trust you don't mind. Also thought you might need some help. And it appears he was right. You, could say that, yes. They're saying the Imperials descended like a storm. No one was spared their fury. Martha tried to step in and calm things down, but all her efforts got her were a pair of iron shackles and a hard march. De ki vitte el? Any idea where? Judging by their tracks, they headed towards Sorrowwise Bay. Sorrowwise Bay-be To vitték. the Abbey sheltering Martha's bearers. Aha, emlékeztek arra a papra, aki abban a kolostorban a bearerek utolsó We will. napjaiban vigyázott rájuk? But, before you go, Ott mutatták meg, hogy kővé I válnak. heard something. Oda mentek. Said the soldiers were talking about a culling. I don't know how big this is, but it doesn't sound good. Be careful out there, Sid. Elvileg oda mennek. Same. Oké, azt mondja, mi... That was no tavern brawl. It was a message. Bizony. A
Dr. Culling. Bearers are the property of the Empire. The garrison wouldn't have the authority to act alone. The orders would have had to have come from higher up. Így van. Fogalmam sincs, miről szólhat ez az egész. Lehet megint rólunk. Look. Up ahead. Ó, ott van egy néném. Martha. Idáig jutott Marta? Don't worry about me. És azt mondták, hogy eltűnt. Hát látni a lifttől, bazd meg. Most így megálltak a lift. Hol lehet Marta? Ott van. What happened? The damn black shields, that's what happened. The Black Shields. The bastards caught wind. The Hülyén Hunter, mert van, amikor sokkal nagyobb a kardunk, attól függ, hogy éppen milyen típus van nálunk. Rose from their beds. Poor souls turned on the Imperials. Distracted them long enough for me to get away. Then they may still be alive. Martha, do you think you can make it back to the inn? Cole is there with the other curse breakers. És? Thank you, Clive. Vissza tud menni? Magától? Okay. Black Shield. Is this some sort of twisted joke? There has only ever been one Order of Shields in Rosaria, and they fought to defend all her citizens. Seems a step too far, even for the Empire. Meghalsz! You're finished. Mondtam. Igen, Clive is egy shield volt, pontosan. Ezek pedig Black Shieldek. Akik ugye sokkal durvább shieldek. Ne kezdjük el! Az a... Nem. Nem. Csomó halott. Are we too late? There might still be someone inside. Na lássuk. Itt volt, aki már félig kövé vált. No. De kinyírtak mindenkit, az a lényeg. Damn it. I thought you lot were all spent. Murderers. They drove the bearers to this. Wait. These two aren't turned. That bitch of an innkeeper must have sent them. Colluding with the enemies of the Empire is a serious offense. Ezek hülyék. And for their crimes shall they be punished. Such is the law. És ezek a Black Shieldek, akik ha autóval érkeznek, az nem biztos, hogy a sajátjuk. And welcome lasting dawn. On these our swords we swear. How dare you speak those words? Have you no honor? Clive. This won't take long. Igen, ők blokkosok. Kívánom ezt a teleportálást, annyira fasza. Ignition!
Ezt még nem próbáltam ki. Kapták. Is that all of them? I think so. És ezzel is kapunk már reputation pointot. I didn't see the abbot. He may still be alive. Tényleg az Abbott. Várjatok egy picit. Van egy olyan gírem, ami a The Favor of Wind-et nyomatja, az nem rossz, de van a Scarlet Cyclone, a Rising Flames, az csak 8%, és van egy Ignition, ami 12%-kal növeli az Ignition damage-et. Nekem az kell. Igen. Flames of Rebirth, az meg az ulti, ugye? És annak csökkenti a cooldownját. Az se rossz, de mindegy, egyelőre benyomom ezt, hogy még baszóbb legyen az az Ignition. Na lássuk, hol az Abbott? Abbott! Akkor ezért lehetett, mikor legutóbbig jártunk bejönni ebbe az épületbe. És nem volt itt bent semmi, és kérdeztem, hogy a fasz életbe, jó. Anyámat. The abbot. The bearers died protecting him. Utolsó leheletükkel is őt védték a bererök. Addig védték a varázslataikkal, amíg teljesen kővé váltak. Clive. Mennyire durva, nem? He's breathing. We're friends of Martha. We're here to help. Megnézzük majd, Shadeen. Are the Imperials dead? They are. Every last one. If only that were true. The Black Shields will return. The cullings will continue. Rosaria will never be saved unless we save her. Tell Mother to beg Sid's aid and tell her this wasn't her fault. I shall. Sid! Where are you? Sid! In here! We found a survivor! Clive. Nope. Nem túlélő. He's gone. We've laid the abbot to rest. But the bearers... They didn't need to die like this. Így van. No, they didn't. But it was their choice. They knew the fate that awaited them and chose to meet it on their terms. Fighting for those who Igen, fought for így them. gyakorlatilag nem rabszolgasorban töltötték az életük végét a bererök, hanem úgy haltak meg, hogy közben védtek valamit, ami szerintük fontos. Ebben van igazság. The bearers' remains. We should consign them to the tide. There's a drawbridge not far from here. Riddick's Jump. The currents there are swift. If the abbot was still with us, he'd have taken the dust there himself and performed the casting. I'll get someone to... I'll do it. Of course. Bele kell szórni a bererök hambait a Cole and I will remain here folyóba. and see to the Imperials. Fasza. Mortal Remains. Még abban kéne egy kicsit változnunk itt, hogy
Ugye most a Rising Flames az upgrade-elve van. Ezt én resetelem. És ezt fogjuk majd Flames of Rebirth-re alakítani. Lesz még egy kis képességpontunk. Habár a Gouge is fejlesztve van, azzal nem tudnánk neki futni, ugye? Pedig mondjuk az nem rossz, hogy fejlesztve van. Az maradjon még, és akkor majd gyűjtünk hozzá. Ahhoz viszont, hogy most ahhoz gyűjtsünk, ahhoz így ebből a szempontból nincs értelme, úgyhogy ezt visszavásárolom, addig, amíg nem lesz több. Annyit tudunk, hogy 500-at ér. És akkor majd átalakítjuk Flames of Rebirth-re, és lesereljük a cooldownos nyakláncra a mostanit. És akkor jó lesz nekem. Bassz meg azt! It's over. Jól néz ki ez a képesség. És a vonalba állunk. Az igen. Catmini, Cryville, 3D Mess még egyszer, Phobos Dörriel, nagyon szépen köszönjük. Spectrum Automator, szeva, köszi az 55 hónapot. Nagyon szépen köszi. Nagyon durva ez a képesség, baromira tetszik. Az mi az Isten? Nézzük már! Ad mi? Megküzdünk. De ilyet még nem láttam. Ez valamilyen... Ez ilyen boss? Erre van bounty? Elite boss? Notorious Marks. Aha, ez upgrade-eket dob meg ilyenek. Do you think it's spotted us, Torgal? What am I saying? Of course it has. It's a floating eyeball. De ez kemény ellenfél. Úristen! Oké, ezek nem szaroznak, ezek a... Ez azt kapta? Atyaik! Áó, bassza meg! Gyere vissza! Srácok, kiment az agróból és tele lett a HP-ja? Én nem hiszem el. Szerintem ennél jobban játékban nem utálok semmit. Mikor ezt csinál. Melyik játékban volt még ez? Az ott bassza meg az anyját, aki ilyet csinál amúgy. Annyira utálom ez az... Volt egy game-ben frankón ez volt. Minden egyes alkalommal ez volt abban a game-ben. Nem emlékszem, mi volt a címe. De annyira unalmas, hogy valami szörnyű.
Oké. Francba? Betty! Yes! Erre van szó? Stagger! Fuck you! Yes! Notorious Mark Slain azt mondja 5000 cucc, Tanner Repo és Meteorit. You didn't see that coming. Na. Az Agro Range-es tudsz nem kellett volna, de ez van. És akkor ide beleszórjuk a remaineket. So shall the waters cleanse thee of thy burden, and bear it out to sea. Köszi Fensinger 22 hónapot. Köszi Rejszolok a 79-et. Nagyon szépen köszönöm, minden, remélem veletek is. Köszi, köszi. What of the Imperials? A pyre was made. It's more than they deserve. We should go back. Cole is worried about Martha. All right. És menjünk is együtt, aggódjunk? Oké. Lehet tök őszinte, hogy az volt AC-nál a legendás állatoknál, az agróval lehet, hogy volt gond. Lá. Jó, oké. Olyan picit kap... Furcsa. Mindegy. Csak összejön.